Na sziasztok! Ma reggel elmentünk a Szolnoki Bagolyvár Vadasparkba, de már 11-kor nem voltam az igazi. Haza is jöttünk, lefeküdtem Ágikával aludni, 3 óra hosszát aludtam, és ugyanúgy keltem fel, ugyanolyan fosként, mint ahogy lefeküdtem. Hát elkaptam a gyerekektől ezt a szarságot, még az a szerencse, le is kopogom, hogy a torkom nem fáj, meg alig bírt nyelni, Ágika is mutogatott a szájába, de nekem a torkommal semmi nincs, viszont lázas vagyok. Megjött ma a Sorgenta csomag, viszont ha nem haragszotok, aki rendelt tőlem, pénteknél előbb nem tudom becsomagolni. Lehet, hogy csütörtökön itthon lesz a férjem, és akkor be tudja csomagolni. Nem tudom, hogy leszek, mert ugye segítenem kell neki, mert én tudom, hogy hogy kell csomagolni, meg mit kinek. De most én is bekrepáltam sajnos. Én nagyon köszönöm a türelmeteket, igyekszem majd. De most kb. Felállni nem tudok innen a kanapéról, csak amikor Áikának nagyon szüksége van rám. Étvágyam sincs, gyümölcsöket eszek. Úgyis visszahíztam 2,5 kilót. Kényszerfogyókúra, meg kényszerpihenő. Mert már több mint 2 hete mondogatom magamnak, hogy pihennem kéne, mert megint hajszolom magam, mint az állat. Fú, nagyon durván. Nem pihentem, ígérgettem magamnak, és a testem lepihentetett. Sose fogok többet magamnak ilyet ígérni, ha nem tartom be, mert utána úgyis a testem jelezni fog. Most is tolom a barackot, ez jól esik, egyébként jó hideg is, anyukám hozta nekem. Úgyhogy vigyázzatok magatokra, most ez a hülye vírus terjeng. Puszi!